köszönhetünk neked, ez így van. Akkor mit teszed az eszed, emlékszem arra? Sutta buta bamba, meg voltál halva a fűért már. Akkor felhívtál engemet, azt mondtad adjak egyeket. Én adtam és minden centedet elvettem tőled, belepelek. Mondom úgy, hogy érlek vele, mert az összes kibaszott centedet eltettem azért, hogy meglegyen a videóklipünk, kész legyen. Szép volt, jó volt, sajnos kam volt, amit kapunk minden tőled szar volt. Egy valami nem, én meg is teszem, hogy elmondja nektek, amit te nem volt. Egy ember van, aki úgy hívja, Gino Papa